a day, 24 hours. Water, the sun and the flowers, and the difference. Hát én átfeledkeztem, hogy itt vannak. Lezuhanyoztam, megittam a kedvenc tejámat. Akkor valamit kitalálok. Húha! Mondjuk, gyorsan keresek valamit a tévében, valami jó kis műsor. Úgy, mint régen, mikor Alacskán még csak egy tévé volt. És összejártak a szomszédok. Én még akkor nem éltem, ezt csak hallottam. Mindjárt megnézem, hogy mi van ilyenkor. Valami jót keresek. Hát, ha azt mondja, hogy LCRs, nem. Gyűrűk ura. Esti mese. Igen. Azt szeretjük, nem? Igen. Legyen akkor egy esti mese mondjuk, az egyesről. RTL-en szellemírtás. Az jó, én azt szeretem. És még mi megy, amit nagyon szeretnek itt? Szulejmán. Legyen az, mit várom én. Ha már itt maradtatok, akkor legyen az. Kezdődjék az esti mese.